Taulé, figyeljük majd magát, ne aggódjon. Nagyon figyelj. Nem tudom, hogy az osztályfőző csinál. Nem, mert mézes kalács, lesz mennyi? A Balázsnak van egyedül. Mi? Nekem nem adott például. Nekem a negyedik. Nekem nincsen. Nekem nincs. Nem bírná úgy. Nem bírnám ezt. Na, hogy nem kevesebb könyvet is az osztályfőzőket, akkor biztos, hogy kiadta a 4 embernek. Várjál, akkor... De akkor rendben, a Balunak van.